Szóval köszöntök minden kedves nézőt itt a Far Cry 2 végigjátszásnak a második részében. Most nem tudom, hogy látjátok ott a sarokba a fejemet, ha nem, akkor az azért van, mert a hang és a kép elcsúszott egymástól, ami nem tudom miért történt, ha viszont ott látjátok, akkor gondolom nem csúszott el. Úgyhogy, nagyon jó. Na most ugye, csak töltsem már be ez a cuccit már meg. Feldühödök. Az meg, nem jó megtudni, hogy milyen. Na szóval itt hagytuk abból, hogy felkeltünk. Ugye aludtam egy jót. Na, ez a hülye telefon. Pillanat, lejjebb veszem a játék hangját, mert borzalmas. Szétszedi a... Jó, persze. Ugye megoldom, megérre lesz. Ez a tuhag. Az itt. Szóval. Oké, az így így lesz. Elfogadom. Ó, még így is milyen hangos. Nem baj. Nem baj, túlélem. Túlélem. Arra kell menni, amint látom így. Ott egy kocsi. Pont jól jön. No, és amelyen a nyílak mutatják az útjelzőtáblát, arra fogok én menni. Tyú, de a gól, anyád. Ez az. És jobb. Mi volt ez? Mik ezek a hallgatók engem? Falval élem lehet? Szad. Szerinted le lehet törni? Hogyha igen, akkor nem akarok leesni. Igen, nem lehet. Jó. Mi lehet, hogyha leesek? Akkor üdülök. Jó. Itt erre farolás, nem tudok farolni, úgyhogy jó kerülő út. Azt gondolom ez így. Miért lenne az nem? Ez ilyen hosszabb út. Mit megyek el ennyire messzire? No! Szörkép. Minek ez? Minek? Ja, na izélni kell. Kell lenni. Az mi az? Történt. Oké. No, akkor ezt elteszem szépen. Telefon. Igen, nem értem. Oké, találjátok, hogy fogom ezt megoldani. Na, nincs ötletetek, mi? Mi nagyon egyszerű. Ennyi. Még nem hiszem, hogy megdőlik az összes, mert azért... Csak oda kéne menni az összesen, hogy... Egy helyre kéne menni. Nem tök mindegy, hogy hol csak... Ez nem lesz így jó. Ali nem lesz jó. Ez úgy kéne, hogy megszívják. Oké, biztos gazos volt. Oké, nem hiszem el. Meg lesz ez, csak most várnék ki, hogy ott van, nyomorult. Ér, oda, lövök. Csak hol vagy? Nem tudom. Nem működik ennyit elég. Kérlek egy szállott. Most ez meghalt. Aha, nem. Jó. Szóval most jön az akció. Széltőjük ezt a szart. Azt hittem, ez egy csávó. Ez hülye észre se vett engem. Nem igazán támadnak. Hoppá! Egyet nyújtom. Basszus.
kifogytam, basszus. Szar, pisztoly mögött. Ajaj. Szinttek öljéte meg. Hopp. Ó, basszus. Ne engem, ne velem szórakozz. Van még valaki? Most már nem történik. Jó. Oké. Szerintem ennyi volt. Jó, remélem. Csak úgy mellékesen. Ide be tudok menni? Igen. Hoppá. Ki vagy? Mi van? Ah! Nincs gyógyszerem. Francba. Ezt szerezzük egy. Ellopta az üveg? Nem. Olyan nézzük. Ez az. Hú, ott van egy csávó. Az egy nő. Beteg, igen, mellális vagyok. Mi között hozzá. Jó, legjobb haverom neked. A szart lesz egyébként. Na mentek egyet. Gyerüljetek. Emberek. Jó. Te most itt maradsz, én meg megyek el. És így szól a telefon. Nem szól. Dehogy is nem. Hogy tudtam. Csak hogy ott van egy kocsi, nem? Itt szokott. És itt van. Ezt ellopjuk szépen. És akkor megyek, amerre a nyíl akarja. És ez így nagyon jó lesz majd biztosan. Úgyhogy most arra megyek, amerre a nyíl, meg a jelzőtáblak mutatják, mert mindig jót mutatnak. Kivéve amikor nem, persze. Azok a kivételek. De általában jót. Te jó, hogy pirossal jelöljön mellett. És akkor így tuti nem téveztem el. Na itt még egy ilyen drága híd, ami úgy szétesik, hogyha mondjuk, ahogy van. Oké. Rendben van. Egyenesen. Tudom, hogy izéit balra tőlem. Mindegy, most az nem kell nekem. Maradjon is ott. És akkor itt egyenesen. Aha. És még egyenesen. Na, itt a vége, gyerünk, gyerünk, gyerünk. Gyerünk, Márti, meg lesz. Gyerünk. Te vagy a legjobb. Töltés, mit töltesz? Jó. Csú, ez a szarult. Jó, egyenesen. És... kiugrás. Nem baj, szerintem úgyis oda kell menni. Ott van egy másik kocsi. Majd szerintem azzal fogok menni, mert az szebb. Szeretem a zöldet. Jobban, mint azt a szót. Csá! Nincs ez a ja, van jó. Na, nem innen én kezdtem, de innen. Ez mi az? De innen, az. Ez nem kell nekem. Fegyvereket azért lecserélem. Azért szép legyen az élet. Oké, mentek egyet. Mondom, mentek egyet. Köszönöm. Erre mentek. Ez az. Nagyon beszél. Biztos tudám is valamit. Szóval mit öreg? Jó, ennyi ezzeltek ki. Rondosság. Rondosság. Mi van? Nincs egy pisztoly? Mi az? Fordulj már ide. Nincs pisztoly? Én nem láttam. Lehet, hogy voltam ott valami. Jó. Ja, ezért, nyilván, ha? De. Fogadjunk, hogy abban a házban lesz. Miért nem? Fú, mi lenne majd itt elég? Az a... Anyád, ez a gyémánt. Azért ilyen... Fú. Jó van. Ez a gyors volt. Nem hittem volna, hogy ilyen gyorsan mit talál.
Jó, el kell menni. Szerintem fegyverboltba, vagy fegyverhez, vagy mi a szar? Na ezzel megyek és nem kell megfordulni. Spórolok azért, nem? Oké. Nyomom a gázt. Jó, és amerre megint ismét, amerre a nyílak mutatják, arra megyünk. Júj. Felrobban? Ha? Nem. Erősen neki megyek, akkor gondolom felrobbanna, de nem lehet neki erősen. Bocs, de most nem. Jó. Ismét autózgatunk együtt. Kanyar. Megint mutatja az, amíg itt nem igazán tudok másfele menni, mert úgy látszik, nem mutatja másfele az utat, csak erre, amerre én megyek. Úgyhogy ez... Oh! Nyomom a gázt én is amúgy, de azért mennyit az ő. Fú. Mit tudom én, el kell menni? Igen. Na jó. Jaj, ezt így jutott. Jó, ide kell. Bekopogtatok. Kopogás. Aha, ez az. Jó, befelé. Nincs itt senki. Mit vártál tőlem? Jó, nem jövök vissza. Na, én akkor mondom, mit lehet vásárolni? Mi ez a gép itten? Ja, oké. Na, veszünk egy... Nem ilyet, ezért nem is tudok. Ez az. Ilyet. Akkor ezt én megveszem. Jó. Ennyi. Isten király csak. Császár vagyok. Kifelé. Kifelé. És akkor ez itt fel lehet rálulni. Ez az, persze. Itt van ez. Most is ilyen fegyom volt. De megijedtem. Itt meg ez jó néz ki. És itt vannak, úgy látom, töltények. Az mindig jó jön, de most nem kell nekem, úgyhogy magutok, hogy mi ez, benzinhoz kell. Meg ilyen, nem tudom mi. Fel se tudom meg, többit jó. Oké, kifelé innen. Ó, ezzel lehet vágni? Nem lehet, ez szar ez. Nézd ki a pisztolyka. Jó ez. Nem sokszor mostan. Erre be. Jó. Ki ordibál. Ezt nem értem. Akkor itt kell bemenni, igaz? Ez. Csá, úri emberek! Te nem az a izé vagy? Ja, valószínű. Nem mutatkoztál be, köcsög vagy. Mi az? Szépek ezek a képek. Úgy néz ki, mint Orbán Viktor ez a... Nektek nem tudom, hogy pajva. Nekem arra van. Szerintem nektek is. Nagyon papázol még, nem? Abba hagytad? Nincsen pultos! Piát akarok. Tudsz még? Dumálj, mondjál még valamit. Milyen könyvet olvasnak? Mindenhol fegyverek, nézzék. Fegyverképek a könyveken. Csapok. Tudsz még dumálni? Tudsz? Milyen fajta sört isznak ezek a nyászok? Nem tudom. Nem érdekel. Végezték? Végzett, oké. Most jössz te. Ez a szalagom. Köszönöm szépen. És ezzel mit kezdjek? Ugyanazok a képek, csak máshol vannak elhelyezve, mint ottan a másikban. Akkor ez itt ilyen rohadt lassú az hiszem. Mi van? Ja, most... Biztos igaza van. Igaza van ám, nem tudom mit mond, de igaza van. Demos igen.
Szalagon soká beszélt. Soká. Az nem egy kutyafajta, vagy ilyen farkas. Állatkertben amúgy van ilyen Pesten? De nagy betűvel van írva a neve, tehát az egy név. Erre következtetésre jutottam ebből. Tudsz, hogy te is domálni? Domáljál, kifogatlak. Hogy mozog? Hogy lehet így beszélni? Mindegy, sem láttátok, de mindegy. Mit mondott? Most meg az a csangó is van. És te még nem végeztél? Gyémánt? Fegyverre? Oké, játszom tudom. Itt leszel mindig most komolyan egész életedben, itt ülsz ebbe a kocsmába és nem is iszol, nincs is pián, nézd meg. Ja, oké, ez végzett. És te vagy. Igen. Ő második legjobb barátom. Fú, de hangolja van. Paul a neve. Paul, mindig azt mondja, Paul, mindegy. A kifelé jön a húzás. Nem igaz, nem tudok mozogni. Ez széket. A húzás. Ez az. Jó. Ezt akkor felrobbantsuk fel, jó? Oké. Most. Hol kell menni? Ott jó messzire. Oké, és ez erre van? Gondolom, csak erre van. Azaz, mindennek neki. Na. Megint mutatja az útjelző. Hát azért ilyen jó meg van csinálva ez a játékban. Azért nem olyan nagy hibás, ez csak unalmas, de úgy pár helyen. Izgalmas is ám, de azért. Mindegy, nem is mondok róla. Ne! Aha, most komolyan ugratnom kellett volna? Nem is tudtam, hogy lehet ebben a játékban ugratni. Várjál. Ezt még egyszer átnézem, hogy két menni. Ott van egy másik út. Van egy másik út. Arra megyek. Inkább. Nem akarok kocka. Na, itt át lehet menni. Ez. Jó. Ez a kamera idegesítő. Jó lettek, hogy ti nem látjátok. Borzalmas. Bum bele. Na, mi ez? Ja, nem, ez ilyen fegyver. Tilos fegyverben, de mi ez? Fegyverszünet? Izóna vagy? Nem megtudom. Nem éljük. Jó, tűzszünet. Kifelé. Oké. Ó, de jó néz ki, így belakjak vagyok, feleség. Ez hogy néz ki? Hogy te mennőn tartja? Szálkát hallott, de izét. Nem, ez szarul. Nem, ez mennőn néz ki. Nem, ez. Ez sem. Mindegy. Hova kell menni? Oké, akkor erre megy. Megyek egyenesen. Hát amerre tudok. Mi ez itt? Templomok vagy objekvaitok olyanok? Gondolom ez itt egy templom. És akkor hova? A templomok kell szerintem bemenni. Vagy ebbe a... Ja, ez egy templom. Jól úgy néz ki. Akkor gondolom itt erre lesz a bejárat. Ja, itt az út. És akkor ott van egy ilyen ajtó. Egy ilyen izé. Mindegyik egy gomb kilincses az ajtója amúgy a bejáratjába, de most komolyan. Sprint, papa. Nem Isten tisztelető jöttem, adjam meg.
Jaj! De nincsen, nem tudom, hogy ez nincsen egyszerű, hol állja a gyógyszerem? Adjál valamit. Kazettát odaadok. Azaz! Van gyógyszer. Gyerünk. Jó. Isten király vagyok. Tényleg egy pap. Itt az ajtó. Na jó van, húzok innen. És akkor most... Jó, hogy... Mit kell ott nekem csinálni? Ilyen közel, hogy... Most ki kell mennem az ajtó, most komolyan ezt jelöli? Tyú, azért részletes ez a játék. Eléggé. Jó, nem érdekel. Itt valami legyen. Persze annyira a szívramot hoz rám, hogy nem hiszem. Na. Menjünk. Hova? Oda egyenesen ott jelzi az talán egy ilyen felkiáltója. Ja, még most küldetéseket kell gondolom keresni, és akkor ott kapunk. Akkor ide kell menni? Ja. Van más ajtó, nem látok. Na most elég, húzzá innen. Hallod? Ja, be lehet így menni. És komoly. Na jó, befelé futás. Nem tudok futni. Hoppá, van itt minden. Van itt ilyen. Tele vagyok szerint. Aha. Nem lehet futni, nem baj, felmegyünk. Itt erre kell menni. Biztos. Jézus! Mi van pisztolyom? Most komolyan ez én fogsz, hogy... Ekkora az. Ekkora az. Nem tudok elúlni. Még a munkát. Bum! Az lenne nézek ki. Erről felak. BAM! Van egy ilyen akta. Fel tudom menni. Adod a kicsit. Adjuk. Kösz. És akkor ezért kaptam pénzt, mert elfogadtam. Nem csináltam még. Elfogadtam egy feladatot. Na jó, én húzok innen kifelé. Őt lejjebb sem tudok sprintelni. Oké, nem baj. Tudok én lassan menni? Ja, oké. Rendben. Köszönöm szépen a filmet, ennyi lett volna ez a rész. Ha tetszett, like. Ha nem, akkor esetleg dislike. Vagy is lehet like. És iratkozz fel. Sziasztok!